az adóvisszatérítés eddig el nem hangzott szabályairól és igénylő nyilatkozatáról tájékoztatott a NAV baranyai sajtóreferense Adópercek című műsorunkban. Barlai Krisztina elmondta, hogy a visszatérítés akkor jár a családoknak, ha a családi kedvezmény nem csökkentette az adóalapot nullára. Hasonló a helyzet a családi járulékkedvezmény igénybevétele esetén is, ugyanis ha az adózó összevont adóalapja több mint nulla, akkor a visszatérítés megilleti. Mivel ez nem egy fix összeg, ezért ki kell számolni, ki mennyi pénzt kap vissza a jövő év elején. Az összevont adóalapból ugye le kell volni a kedvezményeket, tehát az adó alapkedvezményeket. Ez a négy vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezménye, a családi kedvezmény, a családi járulék kedvezmény, az első házasok kedvezménye, illetve a személyi kedvezmény. És hogyha ezt követően marad még összevont adóalap, akkor arra ki tudjuk számolni az adó összegét. A visszatérítés összege nem haladhatja meg a 809 ezer forintot. Ez a kiszámolt adó alapján határozható meg. Barlai Krisztina hozzátette, hogy más jövedelmek után is járhat a visszatérítés, mint például a gyed. Azonban az ingatlan értékesítés, ápolási díj vagy gyes után nem igényelhető, hiszen ezek külön adózó vagy adómentes jövedelmek. A visszatérítendő pénzt február 15-ig utalja ki a NAV. Akikről a hivatal rendelkezik a szükséges adatokkal, azoknak automatikusan érkezik majd az utalás. Abban az esetben, hogyha a hivatal nem rendelkezik az utaláshoz szükséges adatokkal, akkor célszerű kitölteni ezt a nyilatkozatot, ami október 31-től már elérhető a hivatal honlapján. Elektronikusan is ki lehet tölteni, és nyomtatható formában is hozzá lehet férni a hivatal honlapján. Ez a visszadó nyilatkozat, amit azoknak célszerű kitölteniük és beküldeniük, akik évközben nem kérték a munkáltatótól a családi kedvezmény érvényesítését, vagy olyan személyek, akiknek az adatait nem ismeri az adóhivatal. Ha december 31-ig nem nyilatkozik az adózó, akkor a visszatérítést az adóbevallásban érvényesítheti.